Célkereszt. Gyere mindenki az autóba! Mérlegen a valóság. Nem rendőrök leszünk. Magam, bunkol, és a valaki bejön nagyon. Elég sok nem lehet várni. Célkereszt. Mérlegen a valóság. Üdvözlöm Önöket! Vizsúj György vagyok, és a mai adásban is jól befüttünk Önöknek. A mai adásban annak jártam utána, hogy Háromszéken a Magyar Polgári Párt színeiben tündöklő alpolgármester visszaülhet alpolgármesteri bársonyszékébe, és irányíthatja a várost bronzérmesként. És közben a volt szóvivője bírálhatja munkáját újságíróként. A világra szóló hosszas politikai színház fináléja után a városlakókat kérdeztem, és meglehetősen, meglepően fogalmazták meg válaszukat. Hajrá! Én ezt nem hiszem! Nagyon-nagyon gratulálok! Hát ez óriási! Fantasztikus! Gratulálok! Nem tudom, megint nem jutok szavakhoz! Hihetetlen dolog! Remegek az asztalnál, de úristen! Igen, a könyvön is kipocsogtak. Ezt nem is tudom. Megint fölment a vérnyomásom, remegek, dobog a szívem. Célkereszt. Gyere mindenki az autóba! Mérlegen a valóság.